Tegnap néztem a Mónika show-t. Nem te voltál benne? De, te voltál az. Azt akkor mi van? Talán nem tetszett? Találkoztam anyáddal. Jókat nevettünk. Énekelek neked egy szép venezuelai népdalt, ha szépen megkérsz. Nem itt kell énekelni, hanem a Megasztárban, bazd meg, kis kecskaszakállas barátocskám. Miért nem odamész inkább? Ha arra elindulsz a térdigérő napsütésben, talán holnapra odaérsz. Látod mögöttem itt a szekeremet? Ezzel gyorsan odaérsz. Ezt itt mögöttem látod? Nem kell a szekeret, koszos nigger. Azt akarod, hogy elvitesselek? Anyád. Ezt hallottam, nehogy azt hidd, hogy nem. Hú, ezt elkúrtam. De mégis jobb, hogyha tudod, hogy én azt hiszem, hogy te mégiscsak tudod, hogy én nem tudom, hogy mit mondjak. Hogy koszosodjál meg. Nézd csak körbe bátran a gettómban, ahogy ti feketék mondjátok. Itt minden vizes. És nagyon koszos. Szeretem a koszt.